azt, és itt a Máté, ne! Menjél Máté, rúgj előre, Dani, húzd tovább ki! Danika, kapu előtt nem húzzuk át a labdát, soha! Hé, állj! Többen vagyunk, hát... Ludwig! Gyere le! Ludwig, gyere le! A futás le! Figyelj! Mehetsz, Bence, mehetsz, te rugod! Bence, megy oda! Gyerünk, Bence! Menj előre, Gábor! Figyelj! Vedd át és vidd el! Ez az! Fordulj rá! Jó, és mehet, menjél! Úgy van, nagyon jó! Menjél csak! Figyelj, vidd el, Bence, vidd el! Gyerünk, Petra! Tovább! Tovább! Jó van, nem baj, Gábor! Ezt kellett csinálni, igen! Jó van, figyeljetek! Nagyszerű volt! Figyelj! Gyere, Dani, Dani, gyere! Figyelj, Kovács, Kovács! Gyerünk! Ó, te, Fehéré! Gyere, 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 gyere! Figyelj! Fehér! Iván, álljál vissza hátra, és a Dani kinyelvül, jó? Nem baj, nem baj. Álljál oda a kapuhoz. Ennyi van vissza, Mátéval ketten fogjuk egymásnak, jó? Csináljuk! Hagyjad! Ember fog egyik! Úgy van, ez az Gábor! Gábor! Mögötted! Mehetsz rá! Segíts neki! Benedek, segíts a Gábornak! Gyerünk Máté, végig! Menjél! A zöld hátrán! Gyere, gyere, gyere! Miénk, állj! Fehéré! Add a kapusnak, Danikám! Tehát, Bence! Egy perc! Hova passzoló? Nem! Menj oda, helyezkedj! Gyere vissza! Gyere, gyere, Dani, itt vannak! Nagyon! Menjél! Benedek! Úgy van! Szép volt, jó, örülték! Vége van! Visszogás, menjünk oda a sárgákba. Menjetek oda!